Sziasztok! Készítek egy segédvideót, melyen keresztül megmutatom, hogy hogyan tudtok CoinCharlie fiókot létrehozni. Azoknak kell ez a fiók, akik nem rendelkeznek semmilyen kriptováltóval, például Binance-el, Metamask-kal, vagy bármi ilyesmivel, aki még nem tudja, hogy ez mit jelent, az csináljon ilyen CoinCharlie regisztrációt. Menjetek be a Facebook csoportunkba, a Passzív Jövedelem ingyen csoportba, ott keressétek meg azt a posztot, amelyben kiírtam azt, hogy sziasztok, akinek még nincs CoinCharlie fiókja, az az alábbi linken tud magának regisztrálni. Itt kattintsatok rá a CoinCharlie feliratra, és itt csináljátok magatoknak értelemszerűen egy regisztrációt. Pipáljátok ki a négyzeteket, menjetek rá a regisztráció fülre. Kaptok a megadott e-mail címre egy visszaigazoló e-mailt, ezt le kell igazolnatok. Menjetek bele az e-mail fiókotokba. CoinCharlie regisztráció megerősítése. Kedves ügyfelünk, kérjük erősítse meg a regisztrációt a következő gombra kattintva, tovább a CoinCharlie platformra. Nagyon jó, ügyfélkód aktiválásra került, mellyel azonnal be is léphetsz a felületre. Bejelentkezés. Most beírod a megadott e-mail címedet. Sikeres belépés. Az első dolog, amit meg kell tenned, hogy igazolod magadat. Az adatok fül alatt bankszámlák kezelésére, hogyha rákattintasz, akkor egyből az ügyfél azonosítás szükséges felirat fog megjelenni. Az azonosításra kattintva szépen értelemszerűen menj végig az utasításokon. Te valószínűleg nem vagy kiemelt közszereplő, tehát ezt ne pipáld ki, menjél tovább arra, hogy elfogadom. Igaz, hogy ez angol, de azért szerintem megoldjátok. Kell egyszer egy telefonos igazolás, a telefonszámodat kell igazolnod, kapni fogsz egy SMS-t, az SMS-ben lévő számot be kell írnod a kijelölt mezőbe. Hogyha te telefonnal szeretnéd folytatni, akkor a telefonoddal fotózd be ezt a QR kódot, vagy pedig a copy linkre, hogyha rámész, akkor ez a link most kimásolódott, és ha el akarod magadnak küldeni Messengeren, e-mailben bárhol, akkor menjél bele az e-mailbe, illeszd be ezt a linket, és akkor a linkre kattintva a telefonodon meg tudod nyitni, és a telefonod kamerája segítségével be tudod fejezni az azonosítást. Vagy hogyha van QR kód olvasó a telefonodon, akkor simán csak ezt a QR kódot befotózod, és akkor telefonról tudod folytatni az azonosítást. Én most itt arra megyek, hogy continue on this device, tehát ezen az eszközön folytatom az azonosítást. Kiválasztod, hogy te nem az Egyesült Államok állampolgára vagy, hanem valami más, tehát az other-t kiválasztod, continue, megadod a telefonszámodat, elküldöd a igazoló kódot, a kód megérkezik SMS-ben, beírod, hogyha jól írtad be, akkor ezt a képernyőt kell kapnod, tovább. Kiválasztod, hogy melyik igazolványoddal szeretnéd magadat igazolni. Driver's license, ugye ez a jogosítvány, passport az a útlevél, ID card szerintem az a legjellemzőbb, a személyi igazolványt, hogyha kiválasztod, akkor itt föl is tudod tölteni a fotót, tehát hogyha neked le van fényképezve a személyigazolványod a számítógépedre, akkor föl is tudod tölteni, vagy pedig ugye, hogyha Continue on Phone-ra kattintasz, akkor meg tudod csinálni ezeket a fényképeket. Most én ezt nem fogom nektek megmutatni, mindenki ügyes meg tudja csinálni. Amire figyeljetek. Itt mutatja, hogy mi a megfelelő beállítás. Arra kell figyelni, hogy a személyid ne fogjad, tehát ne lógjon bele az ujjad a sarkába, tedd le az asztalra, ágyra, bárhova, és úgy fényképezd le, hogy az egész személyi benne legyen a képben, ne lógjon ki a széle, de azért a képnek minél nagyobb részét töltse ki. Tehát az egész ágyat fotózd le, és a személyi pedig a képnek a közepén legyen, egy picike kis bolhapiszok, hanem minél jobban töltse ki a képet. Itt mutatja, hogy mik a helytelen beállítások, jó? Szépen ide töltsd föl a személyidnek az elejét, ide töltsd föl a személyidnek a hátulját, és menjél tovább. Tehát fogom a telefonomat, lefényképezem a QR kódot, rákattintok a linkre, itt continue, kiválasztom az ID cardot, ez a személyi
és itt a fronthoz kattintva kiválasztom, hogy fotó készítése. Szépen úgy, hogy a sarkai ne lógjanak ki, benne legyen minden, éles legyen minden, jól olvasható. Csinálok egy fotót, használat. Ez föl is tölti, megyek a következőre, hátoldalát fotókészítése, hátoldalát szintén. Jól olvasható legyen, éles legyen a fotó. Ezt is föltöltötte, azt ne jegyétek meg, hogy itt kuka van, ez nem azt jelenti, hogy az rossz, hanem az, hogy te le tudod törölni, hogyha nem jól sikerült. Jó, menjél a következőre, next. Meg kell csinálni a selfie-t, mozgatni is kell majd a fejedet egy kicsit. I am ready. Készül a selfie. Igen, hozzá szeretne férni a kamerájához, engedélyezem. Itt vagyok. A hold still az azt jelenti, hogy tartsd mozdulatlanul. Most kírja, hogy move your head in a circular motion. Körbe kell mozgatni a fejedet. Processing. És elméletileg így működni fog a dolog. Your face was scanned successful. Nagyon jó. Ha rámész a következőre, next, akkor ezt a képernyőt kell látnod. Hogyha minden pipa, identity, nagyon jó. Unfortunately couldn't verify your identity. We rejected your application because you have submitted your documents on another profile. Nekem most ezt azért írja ki, mert én már egy másik profilt regisztráltam a személyemmel, csak azt szerettem volna, hogy nektek be tudjam mutatni, hogy hogyan kell a verifikációt csinálni, de nektek valószínűleg mindegyik pipa lesz, és akkor rendben vagyunk. Hogyha ezt megcsináltátok, akkor igazoltátok magatokat. Ezután jön a bankszámlátoknak az igazolása. A bankszámla kivonatot le kell töltenetek a saját bankotoknak a honlapjáról. Menjetek az adatok bankszámlák kezelésére, új bankszámla hozzáadása. Itt a saját bankszámlátokat kell hozzáadnotok, ami a ti neveteken van. Menjetek erre rá, írjátok be a számla megnevezéséhez az, hogy saját, vagy amit szeretnétek. A számla tulajdonos nevéhez már mindenképpen a saját nevetekkel. Válasszátok ki a pénznevet, gondolom forint, a bank neve, a bank címe. Itt a címet az internetről nézzétek meg, nem a ti helyi városotokban a bankfióknak a címe kell, hanem a központi bank címe. Ezt meg fogjátok találni az interneten. Az IBAN számlaszámot, ugye menjetek föl a saját bankotoknak a weboldalára, és onnan töltsetek le egy bankszámla, egy aktuális bankszámla kivonatot. Ezen minden szerepelni fog, ami ide szükséges, és egyébként is majd erről kell nekünk egy képet csatolnunk. Tehát az IBAN számlaszámotokat, a bankszámla kivonatotokról szépen másoljátok le. Itt van IBAN, mindennel együtt. Tehát a HU-val együtt szépen másoljátok be. És a Swift kódot is keressétek meg. BITS Swift kód. Ezt is szépen másoljátok be ide a CoinCharlie-ba. Szuper. Ide pedig a bankszámla kivonatról kell egy képernyőfotó. Nem kell, hogy az összeg látszódjon rajta. A lényeg az, hogy a nevetek és a bankszámla számotok szerepeljen rajta. Tehát ezt, hogyha kifotózzátok ezt a részt, most ez ugye OTP-vel van, de nyilván értelemszerűen a saját bankotokra vonatkozólag, elmentitek, és itt a CoinCharlie-ba ezt feltöltitek a Select File menüben. A végén elfogadjátok ezt a kis négyzetet, kijelentem, hogy a feltöltött dokumentum 3 hónapnál nem régebbi számla kivonat, és a mentésre kattintva tudjátok majd igazolni a bankszámlátokat. Nem mentünk el semmilyen jelszót, soha. Köszönöm, nem. És itt majd a részletekben, tehát ugye
az adatok, bankszámlák kezelése, a folyamatban lévő nevetek mellett a részletekben, az alján majd látni fogjátok, hogy mikor fogják jóváhagyni a bankszámlátokat. Amíg nem hagyták jóvá, addig természetesen nem tudtok utalást kezdeményezni, vagy befizetni, tehát itt néha-néha gyertek vissza 10-20 perc múlva, és nézzétek meg, hogy ez itt rendben jóváhagyásra került-e. Amint jóváhagyásra került, mutatom, hogy hogyan tudtok befizetni. Amíg arra vártok, hogy jóváhagyásra kerüljön a bankszámlátok, addig még egy fontos dolgot meg tudunk csinálni. Menjetek az adatok, biztonsági beállítások fülre, és itt a párosítsa készülékét el kell végezni. Hogyha van Google Authenticátorotok, akkor rendben van, hogyha nincsen, akkor le kell töltenetek az App Store-ból vagy a Google Play Store-ból. Így kell kinéznie az ikonjának, amit letöltetek. Menjetek rá arra, hogy párosítsa készülékét, itt fogtok kapni egy QR kódot és egy másik kódot is. Ezt a kódot pedig írjátok föl magatoknak és őrizzétek meg, hogyha elvesztitek a telefonotokat, akkor ezzel vissza tudjátok állítani ezt a biztonsági kulcsot. Tehát a telefonotokon nyissátok meg az autentikátort, az alul a plusz jelre kattintva, válasszátok ki a QR kód beolvasását, tartsátok oda a monitorotokhoz a telefont, és már is kaptok egy 6 számjegyű kódot, ami 30 másodpercenként frissül. Innentől kezdve ez lesz az a kód, ami nektek biztonsági kódként, kétfaktoros azonosításként minden egyes belépési alkalommal, minden egyes fizetési alkalommal meg kell majd adnotok a CoinCharlie-nál. Tehát írjátok bele azt a számot, amit láttok a telefonotokon, és mostantól kezdve működik a két lépcsős azonosítás. Ez belépéskor is kérni fogja minden alkalommal, illetve kifizetéskor is. Tehát írjátok bele azt a számot, amit láttok a telefonotokon, és mostantól kezdve működik a két lépcsős azonosítás. Ez belépéskor is kérni fogja minden alkalommal, illetve kifizetéskor is. Egy fél óra múlva visszatérve láthatjuk, hogy jóváhagyásra került a számla. A következőképpen tudtok utalni, ide mentek a házikóra, kiválasztjátok az USDT BEP20-at, és a Buy Now gombra kattintva ügyeltek rá, hogy itt USDT BEP20 legyen, beírjátok ide az összeget, amit szeretnétek, ügyeljetek arra, hogy 2-3%-kal többet utaljatok, mert lehet, hogy mire megérkezik, addigra az árfolyam annyit változik, hogy nem fogod tudni kifizetni az egészet. Ha kész vagytok, menjetek rá a vételre, és az itt szereplő adatoknak megfelelően utaljátok el a pénzt. Ezt megkapjátok e-mailben is. Ha az utalás megtörtént, meg kellett érkeznie ide a CoinCharlie-tokba az összegnek. Amennyiben ez 2-3 órán belül sem érkezik meg, akkor a supportot hívjátok föl. Nagyon kedvesek, magyar nyelvűek és segítenek mindenben. Hogyha a pénz a rendelkezésetekre áll, akkor megmutatom, hogyan tudtok NFT hubot vásárolni. Legyen ez bármelyik, akár a Gaming Hub, akár a Payment, akár a Staking. Gaming ugye a Lotto Day, Payment a FlipMe, Staking pedig az OLX Coin. Mi most ebben az esetben egy FlipMe-s Payment Hubot fogunk vásárolni, kiválasztjuk a nekünk megfelelőt. Itt figyelmeztet minket mindig arra, hogy nincs meg a webiroda előfizetésünk, ezt nem győzöm hangsúlyozni, hogy amint lehet, ezt csináljátok meg. Egyelőre most mi ezt nem csináljuk meg. Kiválasztjuk azt, hogy back office nélkül, tehát webiroda előfizetés nélkül megyünk tovább. Continue, tehát tovább az előfizetés nélkül. Buy with USDT Tether, tehát a USDT-vel vásároljuk meg ezt a $100 NFT-t. Kiválasztjuk a blokkláncot, nagyon fontos, hogy itt a Binance Smart Chain Web20-as hálózatot válasszuk ki. Figyelmeztet, hogy ha azt választottuk ki, akkor csak azon tudunk működni. Megértettük a feltételeket, és szeretnénk látni a tárca címet, ahova küldenünk kell az összeget. Létrehozzuk a rendelést, és ez az a tárca cím, wallet address, amit neked ki kell másolnod, és amelyik címre neked el kell küldeni a $100. Mínusz gombra kattintunk, hiszen ebből az egyenlegből ki szeretnénk vonni valamit, tehát mínusz, és itt létre kell hoznunk azt a tárca címet, amelyikre
most utalni fogunk. Sajnos ezt mindig létre kell hozni, se baj, nem tart sem eddig se. Új tárcák hozzáadása, új tárca hozzáadása, és az előbb, amit kimásoltunk, azt ide beillesztjük, leellenőrizzük az utolsó pár számjegyet, 63,78,9, 63,78,9 stimmel, tehát akkor ezt elmentjük, megjegyzésre beírjuk, hogy ez a $100 FT, vagy Flip Me, hogy tudjuk, hogy amikor a legördülő menüből kiválasztjuk, a megfelelőt válasszuk. Ez úgyis csak egyszeri lesz, tehát utána majd ezeket le lehet törölni. Létrehozás. Meg kell adnunk a megerősítő kódot, ami a telefonunkon van, ugye a Google Authentikátorban. Most létrejött ez a tárca, tehát már ki tudjuk választani. Újra visszamegyünk ide, mínusz, a legördülő menüből kiválasszuk azt, amit létrehoztunk, 100-as flipni, kiválasztjuk, hogy pontosabban beírjuk, hogy mennyit szeretnénk utalni, és az egész 2 tizedet nem felejtjük le. Hiszen a hálózati költség 2 tized USA dollár, és ennyit fogsz kapni, 100-at, 100,2-t küldünk, újra megadik a megerősítő kódot, kifizetés, leellenőrizzük még egyszer itt a BEP20-at, az utolsó 5 számjegy az jó, kipipáljuk, és e-mail jóváhagyás küldése. Megkapjuk nem sokára az e-mailt, kérjük ellenőrizze kiutalási kérelmét, kiutalás kezelése, és a kiutalás engedélyezése. És most várunk, erre nem szabad rákattintani. Jó, egy pár perc múlva, vagy lehet, hogy negyed óra múlva elvileg e-mailt is kapunk, illetve vissza tudunk menni majd a webirodánkba leellenőrizni, hogy megérkezett-e az összeg. Ezt majd ugye a MyHubs fül alatt fogjuk látni. Itt látható, még egyelőre nem érkezett meg, ez nem is fog ilyen gyorsan menni, úgyhogy visszatérünk később. Tehát visszajövünk az irodába, frissítünk egyet, megnézzük a MyHubs-ot, és már meg is jelent itt. Mivel az első szakaszban vásároltuk, a 100 USA dollárunk 200 RSP-t ér. Rendben. A szponzorunk meg is kapta utánunk a közvetlen jutalékot, illetve hogyha jogosult csapat jutalékra, akkor azt 1-2 órán belül fogja megkapni. Meg is nézhetjük egyébként, hogy megkapta-e. Szóval itt a kis csengőnél kapjuk mindig az új értesítéseket, hogyha ezt megnézzük. Congratulations, you have received a payment reward of 7 USDT from user ID. Tehát meg is mondja, hogy kitől kaptuk, tehát ki vásárolt, aki után kaptuk ezt a jutalékot, mikor történt, és így tovább. Hogyha itt az earningsnél látjuk az összes keresetünket, akkor lehet látni, hogy itt szintén megérkezett ez a jutalék is. Oké, pár óra múlva aktiválódik itt a csapatbónusz is, úgyhogy ide vissza fogunk jönni 1-2 óra múlva, és látni fogjuk, hogy már csapatbónuszt is fog kapni ez a tag. Tehát 1 óra múlva visszatértünk a webirodába, és már meg is érkezett a csapat bónusz után járó jutalék. Írja is, hogy team bónusz, tehát a csapat jutalék, és a direkt bónusz. Remélem most már világos, hogy hogyan működik a rendszer, tehát mindenkinek legyen meg első körben a jobb lábán is és a bal lábán is egy saját magatok által értékesített csomag. Tehát a ti regisztráltatok vásároljon jobb lábatokon is, és a bal lábatokon is egy-egy ember egy csomagot. Onnantól kezdve minden egyes jutalékra jogosultak vagytok. Ami még nagyon fontos, hogy a webirodátok legyen rendben, ezt egy következő videóban az elejétől el fogom mondani. Sziasztok! Sziasztok! Most meg fogom mutatni, hogyan tudtok a Mavi webirodátokból bármilyen jutalékot kiutalni a bankszámátokra, mondjuk CoinCharlie-n keresztül. Beléptek a webirodátokba, bementek az Earnings, tehát keresetek fül alá, itt egy kis pénztárcánál. Ez az a része a pénzeteknek, amit USA dollár árfolyamon ki tudtuk utalni magatoknak. A withdraw kifizetés fülön hozzá kell adnotok a saját tárcátokat, ami a CoinCharlie-tokba generálódik. Mutatom, hogy hogyan kell, bejelentkeztek a CoinCharlie fiókotokba. Itt az USDT BEP20-ra a plusz jelre rákattintotok, kaptok egy hosszú tárca címet. Ezt ki kell másolni, Ctrl-C, és a Mavi irodátokban itt meg kell tanítani neki ezt a tárca címet. Nekem itt már van egy tárca címem, ezzel ne foglalkozzatok,
nektek, hogyha nincs semmi, akkor létre kell hoznotok egy tárcacímet, vagy ha már van, akkor itt a change változtatásra kattintva hozzá tudtok adni egy újat. Add new address, ide beillesztetitek magát a címet, amit kimásoltatok, ellenőrizzétek le mindig az utolsó 4 számjegyet legalább, utolsó 4 számjegy stimmel, és adjatok neki valamilyen nevet, hogy meg tudjátok különböztetni, hogyha esetleg több tárcátok is van. Add this address, az azt jelenti, hogy elmentitek, hozzáadjátok ezt a címet, és most itt van az összes tárca cím, amit ti használhatok. Ki tudjátok választani, hogy melyikre akartok utalni, még egyszer egy utolsó ellenőrzés, 002 a vége, kiválasztod ezt 002, select this address, tehát hogyha most kiutalsz valamit, akkor erre a tárca címre fog megérkezni, azaz a CoinCharlie-ba. Ezt itt be is zárhatod. Ide fog majd megérkezni az összeged. Tudjuk, hogy nekünk itt most jelen pillanatban $148,4 áll a rendelkezésünkre. Azzal tisztában kell lennetek, hogy minden kiutalás díja $5. Tehát nem érdemes minden nap kicsi jutalékokat kiutalgatni, mert elég drága lesz, hogyha minden nap kiutalod. Hogyha már egy nagyobb összeg összegyűlt, akkor érdemes kiutalni. Én most ezt csak azért utalom ki, hogy megmutassam nektek, hogyan kell csinálni. Mondjuk $100 kiutalunk, Select Blockchain-nél kiválasszuk a Binance Smart Chain-t, leellenőrizzük még egyszer a tárca címet 0A02, jó? Mindig ellenőrizzetek le mindent 0A02. És hogyha minden stimmel, akkor a withdraw-ra kattintva ki tudjátok utalni. Ez most ki fogja írni, hogy biztos vagy benne, hogy Web20-as hálózaton működik a te tárcád. Igen, ugyanis ezt a Web20-on csináltuk ezt a plusz jelet, tehát biztos, hogy ide fog megérkezni. Itt is még az utolsó pár számjegyet le lehet ellenőrizni. Mondja, hogy $100 kértünk ki, mi ebből 95-öt fogunk megkapni, ugyanis a díj ugye $5. Figyelmeztet minket, hogyha véletlenül rosszul adtuk meg a tárca címet, vagy esetleg rossz hálózatot választottunk ki, mindig figyeljetek rá, hogy a megfelelő hálózatot válasszátok ki, nem áll módukban visszafordítani a tranzakciót, ezért mindig duplán ellenőrizz le mindent, amit beírsz, a tárcacímet, a hálózatot, tehát mindig inkább kétszer ellenőrizzétek le. Igen, én duplán leellenőriztem a fizetésnek az adatait, rákattintok, és most a kifizetésre kattintva megkapjuk az ellenőrző kódunkat, ugye egyszer e-mailben el tudjuk magunknak küldetni, tehát a megadott e-mail címünkre megérkezett az ellenőrző kód, enélkül nem tudunk kiutalni. You have successfully initiated a withdrawal request, tehát sikeresen létrehoztál egy kifizetési kérelmet, ebbe a tárcába szintén leellenőriztük, ugye 95, és ez az a szám, ami most nekünk szükségünk lesz, amit beírhatunk ide, illetve van még egy második faktoros biztonsági azonosítás a Google Authenticator-on keresztül, 30 másodpercenként változik a kód, ha rendben vagytok, akkor Enter, és ki is írta, sikeres volt a kifizetési kérelmed, föl van dolgozva, 48 órán belül meg kell, hogy kapjad a kifizetésedet. Oké, bezárjuk, close, és akkor megnézzük, hogy a CoinCharlie fiókunkban most még biztos, hogy nem lesz bent. Mondjuk egy óra múlva visszatérünk ide, és meglátjuk, hogy megjött-e a kifizetés. Earningsből, hogyha bemegyünk az Account, Withdraws menüpontba, akkor itt lehet látni, hogy pending, tehát még folyamatban van a kiutalásunk a megadott tárca címre. Látjátok, itt van $95 fogunk megkapni, mert $5 levontak a $100, amit kiutaltunk. Tehát amint itt a pendingről paidre változott, akkor onnantól meg fog érkezni ide a CoinCharlie-ba is. Visszatérünk egy kicsit később. Tehát visszatértünk, most jelen pillanatban 5 óráig tartott, míg kiutalásra került, míg ez paidre változott. A múltkori kiutalásomnál 1 órát vett igénybe, tehát ez változó lesz. Azt hiszem, hogy 48 órán belül kötelesek végrehajtani. Oké, nézzük meg, hogy a CoinCharlie-ba megérkezett-e. Ide is megérkezett a 95 USDT-nk, és akkor innen most szeretnénk kijuttatni a
a bankszámlánkra, hogy azt valóban el tudjuk költeni. Ebben az esetben rámegyünk, hogy kriptó adásvétel, kiválasztjuk az eladást, kiválasztjuk, hogy melyik valutánkat szeretnénk eladni, USDT BEP20 áll rendelkezésünkre, itt kiválasztjuk, beírjuk annyit, amennyit szeretnénk, ha maxra megyünk, akkor az összes tárcánkban lévő USDT-t ki tudjuk utalni, kiválasztjuk a legördülő menüből a mentett bankszámlánkat, ugye, amit elneveztünk, ide írja, hogy körülbelül ennyi pénzt fogunk kapni, ugye a kiutalásnak is díja van, itt mindent megtaláltok. Rendben, hogyha rájönjük arra, hogy eladás, akkor kapunk egy visszaigazolást. Megbízás részletei 95 BTC. Ne jegyedtek meg, hogy itt BTC-t ír, a kiválasztott valutaról van szó. Sajnos nem kapok 95 bitcoint. Becsült bevétel a jelenlegi árfolyam alapján 31.464 forint. OTP Bank művelet egyedi azonosítója. Tehát innentől kezdve csak várnunk kell, hogy megérkezzen a bankszámlánkra a pénz. És 5 percre rá, hogy kiutaltuk, meg is érkezett. Lehet látni az összeget. Így tudjátok kiuttatni a bankkártyátokra a jutalékotokat, majd később azt, amit a Lotto-D csomagotok vagy a FlipMe csomagotok termel. Hogyha a FlipMe elindul, ez a művelet sokkal egyszerűbb és olcsóbb lesz. Alig várjuk. Sziasztok!